I was born by the river in a little town. Ďakujem veľmi pekne. Úplne na začiatok chcem povedať, že ten prejav, ktorý tu predniesol pán László Surján, bol najkrajší prejav Maďara, ktorý som ja v živote počul. Először is szeretném elmondani, hogy ez a beszéd, ami majd elhangzott, és amit mondjuk elmondott Surján László, az a legszebb eddig magyartól hallott beszéd volt, amit hallottam. Vážení hostia, a dnes dostávam cenu zmierenia, pýtam sa sám seba dve základné otázky. Prečo vlastne existuje táto cena a čím som si ju zaslúžil? Tisztelt jelenlévők, amikor ma én kapom a megbékélési díjat, elsősorban két alapvető kérdés merül fel bennem. Miért létezik egy ilyen díj egyáltalán, és mivel érdemeltem ki ezt pont én? Ak existuje cena zmierenia, hovorí to zrejme o tom, že my, Slováci a my, Maďari, stále nie sme zmierení. Ha ugyanis létezik egy ilyen megbékélési díj, az azt jelenti, hogy mi szlovákok és magyarok még mindig nem békültünk meg egymással, és az egymás iránt kifejtett kölcsönös baráti gesztusok inkább mennek különleges számban, mint hogy ez lenne a normális hozzáállás a másikhoz. Táto cena ukazuje, že v čomsi podstatnom si naše národy ani dnes, 23 rokov po páde komunizmu, nerozumejú, že sa v čomsi dôležitom stále vzájomne podozrievajú a že tá bariéra medzi nami je až taká mohutná, že ju nezborili ani otvorené hranice, ani návrat oboch našich národov do slobodnej Európy a dokonca ani náš spoločný záujem v európskej otázke. Ez a díj azt mutatja, hogy 23 évvel a kommunizmus bukása után még ma is valami nagyon alapvetően nem értik meg egymás nemzeteink, valami nagyon fontosban még mindig demokrassal tekintenek egymásra, és hogy a bennünket egymástól elválasztó fal olyan erős, hogy azt még a nyílt határok, a mindkét nemzet visszatérése a szabad Európába és közös európai érdekeink sem képesek széttörni. Čo teda tvorí onú hroznú bariéru medzi nami? Mi ez a hatalmas fal tehát nemzeteink között? Mnohí by povedali, že sú to najmä historické záťaže, ktorých sa nevieme zbaviť. Sokan azt mondják, hogy történelmi feszültségeink, melyektől nem tudunk máig megszabadulni, és ezért jelentik elsősorban a közeledés gátja. Maďari ublížili Slovákom počas maďarizácie na prelome 19. a 20. storočia a potom aj po viedenskej arbitráži. Hogy a magyarok a 19.-20. század fordulóján kifejtett magyarizáció során és a bécsi döntés után bántották a szlovákokat. Slováci aj vinou mocnosti ublížili Maďarom po Trianone a potom aj počas realizácie Benešových dekretov. A szlovákok pedig a nagyhatalmak művészességével erősítve Trianon után, illetve a Benes dekrétumok végrehajtása során bántották a magyarokat. Je to hrubé, ale je to realita. Tieto vzájomné rany počas posledných 150 rokov prebili v našom vnímaní dlhé stáročia našej spoločnej histórie v slávnom Uhorsku. Butaság ez, de szembe kell nézni a valósággal. Az elmúlt 150 év során kölcsönösen egymáson ejtett sebek felülírták a sok évszázados közös történelmet a Magyar Királyság keretei között. Navyše, Maďari majú zrejme dlhodobo zakorenený pocit ublíženia a akéhosi osamotenia vo svete a Slováci zasa komplex malosti, takže si svoju dôležitosť často nedokazujeme vlastnou činorodosťou, ale skôr nárekmi nad krivdami zo strany raz Maďarov, inokedy Čechov a samozrejme vždy Židov. Mindenhez még az is hozzájön, hogy a magyarokban régtől gyökerezik egyfajta sértettségi és elmagányosodottsági érzés a világban, a szlovákokban pedig erős a kisebbrendűség érzés, így fontosságunkat gyakran nem tettekkel igazoljuk, hanem hol a magyarok, hol a csehek állandóan, vagy pedig a zsidók által ellenünk elkövetett igazságtalanságokon való siránkozással függ. Áno, v historicky takto nastavenom vzťahu medzi nami je priateľstvo medzi našimi národmi takmer nemožné. Ale nemyslím si, že nedávna história, akokoľvek bolestná, je tou hlavnou príčinou nášho nezmierenia.
Igen, egy ilyen történelmi felállásban a nemzeteink közötti barátság csak nem lehetetlen. De én mégsem hiszem azt, hogy a közelmúlt történelme, legyen az akármilyen fájdalmas is, nem a valódi fő ok a békétlenségünknek. Tou hlavnou príčinou, pre ktorú sme my veľmi necivilizovane zabránili vstupu vášho prezidenta na naše územie a vy nadradene prijali zlý zákon o dvojitom občianstve, je strach. A fő ok, amely miatt például mi rendkívül civilizálatlanul megakadályoztuk, hogy az önök államelnöke belépjen a mi országunk területére, és amely ok miatt viszont önök felsőbbrendűen rosszul elfogadtak egy törvényt a kettős állampolgárságról, tulajdonképpen a félelem. Strach vás, Maďarov, zo seba samých a strach nás, Slovákov, zo seba samých. A félelem önöknek, magyaroknak, önmaguktól, és nekünk szlovákoknak, önmaguktól. Vy sa zrejme bojíte, že nie ste dostatočne vitálni a že po trianonskom nespravodlivom rozdelení vášho národa hranicami môže dnes v čase demografickej krízy a europokusov o rozpúšťanie národov prísť postupný zánik Maďarstva. Valószínűleg önök azért félnek, mert nem érzik nemzetüket elég életerősnek, vitálisnak, és hogy a trianoni igazságtalan szétdarabolása a nemzeteknek a mai demográfiai krízis idején, amikor európai próbálkozások vannak a nemzetek feloldására, gyakorlatilag a magyarság folyamatos eltűnéséhez vezethet. My Slováci sa zasa bojíme vlastnej slabosti, mentálnej aj mocenskej, a myslíme si, že gestami síly voči vám to prekryjeme. Mi viszont saját szellemi, mi szlovákok viszont saját szellemi és hatalmi gyengeségünktől félünk, és azt gondoljuk, hogy ezt önökkel szemben erőfitoktatással tudjuk eltakarni. Preto v kauze Edviga Malinová nevyšetrujeme pravdu, ale večnú maďarskú vinu. A preto sme na hranici v Komárne nezastavovali prezidenta Sólyoma, ale rovno celý maďarský živel. Ezért nem vizsgáljuk át a Malina Edvig ügyében az igazságot, hanem inkább az örök magyar tűnre koncentrálunk, és ezért állítottuk meg a komárai határnál nem csak Sólyom elnököt, hanem tulajdonképpen vele együtt az egész magyarságot. Máme strach, príliš veľa strachov, a tie nám zatiaľ nedovolujú byť priateľmi. Túl sok félelmünk van, melyek nem engedik, hogy igaz barátokká váljunk. Ale nie je to fatálna situácia. Našťastie vždy existovali medzi nami ľudia, ktorí sa strachu vzopreli. A práve takí menili vaše aj naše dejiny. Mindez viszont nem egy reménytelen helyzet. Szerencsére mindig is éltek közöttünk emberek, akik lerázták magukról a félelem adta békjókat, és pont ezek az emberek váltak képesek arra, hogy történelmükön változtassanak. Veď predsa nie Kádár, ale vaša hrdinské zmluva z roku 1956, kardinál Vincenty a odvážny Fides z roku 1988 tvoria vaše moderné sebavedomie. Hiszen az önök bizalma nem Kádár táplálja és alkotja, hanem az 1956-os hős forradalmárok, Vincenty Bíboros vagy Éva Bátor 1988-as Fidesz. A predsa nie Husák, ale tajná cirkev Vladimíra Jukla, disidenti okolo Václava Havla a sviečková demonštrácia z roku 1988 sú výkladom našej slovenskej hrdosti. S nem Huszák, ami hősünk, hanem Vlado Jukl titkos földalatti egyházát, a Václav Havel körüli diszidensek köre, vagy épp az 1988-as gyertyás felvonulás, ami szlovák büszkeségünk. A tu som pri druhej otázke z úvodu. Čím som si práve ja zaslúžil dnes udelovanú cenu zmierenia? És elérkeztem az elején felvetett második kérdésemhez. Mivel is érdemeltem pont én ki a ma átadott megbékélési díjat? Neurobil som predsa nič iné než toto. Opakovane som napísal, že pravdu má Edviga Malinová a nie slovenské štátne orgány. Že maďarský prezident mal byť srdečne privítaný a nie fyzicky odmietnutý. Že naše spoločné uhorské dejiny majú byť zdrojom slovenskej hrdosti a nie obavu. A že ak sme si niekedy vzájomne ublížili,
Máme si to nahlas povedať a ospravedlniť sa. Už toto málo je na cenu? Hiszen nem tettem semmi egyebet, mint hogy újra és újra megírtam, hogy Malina Hedvignek van igaza, s nem a szlovák állami szerveknek, hogy a magyar államelnököt örömmel és szívesen kellene fogadnunk nálunk, nem pedig fizikailag elutasítani őt, hogy a mi közös történelmünknek forrásának kell lennie a szlovákság büszkeségének, nem pedig félelmének, és hogyha valaha bántottuk egymást, azért hangosan bocsánatot kell kérnünk. Ilyen keresést is díjadnak. Ak ja ako Slovák poviem, že Trianon bola veľká krivda na maďarskom národe a že Benešové dekréty boli nespravodlivé a kruto postihli množstvo nevinných ľudí, a ja to naozaj hovorím, som preto hoden tohto významného ocenenia? Ha én szlovákként jelentem, hogy Trianon nagy bűn volt a magyar nemzet ellen, és a Benes dekrétumok igazságtalanok voltak, és kegyetlenek sok ártatlan emberrel szemben, és én bizony ezt valóban állítom, már méltó vagyok egy ilyen jelentős kibüntetésre? Nezdá sa mi. Hedvigi sa postupne zastalo mnoho Slovákov, vrátane jej odvážneho advokáta Romana Kvasnicu a ošetrujúceho psychiatra Jozefa Hašu. Nekem nem úgy tűnik. Hedvig mögött fokozatosan nagyon sok szlovák felsorakozott, közöttük például bátor ügyvédje a szlovák Roman Kvasnica, illetve vizsgáló pszichiátere Jozef Haštó. A za povojnové krivdy na Maďaroch sa veľmi nahlas a priamo tu v Budapešti ospravedlnil môj priateľ, bývalý predseda parlamentu František Mikloško. A háború utáni magyarok ellen elkövetett bűnök miatt pedig nagyon hangosan és épp itt Budapesten kért bocsánatot az én barátom, a szlovák parlament egykori elnöke František Mikloško. Možno len diskusia o Trianone, ktorú občas otváram, je u nás ešte trochu tabu. Talán csak a Trianon kérdése megvitatása egy kicsit még mindig tabu nálunk Szlovákiában. Prijímam preto túto krásnu cenu s nádejou, že je iba prvým krokom a že budúci ocenení zájdu v odvahe a činoch pre naše spoločné dobro o mnoho ďalej. Ezt a szép díjat azzal reményen fogadom el, hogy mindez csak egy első lépés, s hogyha jövőbeli díjazottak sokkal messzebbre jutnak bátorságban és tettekben is a közös jólét. Hovoriť pravdu je dôležité, ale my nepotrebujeme iba pravdu o minulosti, my potrebujeme o mnoho viac. Mert nem csak a múltról kell kimondani az igazságot, sokkal többre van annál szükségünk. Poviem to priamo. My Slováci, aj my Maďari, sa musíme zbaviť strachu zo seba samých. Až potom môže prísť zmierenie medzi nami. Megmondom Kerek Perec, Szlovákoknak és Magyaroknak egyaránt, meg kell szabadulni önök maguktól való félelmüktől. Csak azt valaminek a megbékélés a másikra. Ďakujem pekne, keď sa